körben azt kell mondani, hogy ott a Boussinesq egyenleteket, ami ugye a Navier-Stokes egyenlet, a hővezetési egyenletből és a divergencia V-egyenlet nulla formában megadott összenyomhatatlansági feltételből áll, lényegében változatlanul hagyná, hogyha sűrűségre írnák föl, tehát akkor ott ugye hőmérséklet különbségekkel fölírt alapon mutattam be, de természetesen sűrűségkülönbség alapról is lényegében ugyanaz lenne. Itt persze a sűrűséget a hőmérséklet mellett a sótartalom is befolyásolja, ugye tulajdonképpen erről van szó, tehát hogy érdekes módon az egyenlítőnél nem csak, hogy hőtágulás van, ami csökkenti a sűrűséget, és ilyen módon azt a sűrűségosztopot stabilizálná, hanem, és ez nagyon fontos, még vízkeletkezés szempontjából is, ott természetesen kipárolgás is történik, tehát ott növekszik a sótartalom, és egy pozitív béta indíthatóval lehetünk tekintetben lineáris közelítésben, tehát a sótartalom az viszont növeli a sűrűséget, és mivel hogy ott ugye az egyenlítő nagyobb besugárzás, ezért ott mind a hőmérséklet, mind a sűrűség nő, ugye jelen klimatológiai elrendezésben a hőmérséklet győz, tehát a hőtágulás jobban csökkenti a sűrűséget, mint amennyire a sótartalom növeli, ezért van az egyenlítő süllyed le a víz a nem éjszakon. Na most, tehát ilyen módon a sűrűséget, hogyha belevesszük a sókoncentrációt, akkor ezt ilyen módon kell tekintetbe venni, de hogyha ezt így megvesszük, akkor az egyenletek alakilag változatlanul maradnak, az dinamika változatlanul marad. Ugye miért ez a diffúzió esetében nem egyértelmű, ugye, hiszen hogyha sok koncentráció is van, akkor lehetne egy külön koncentráció diffúziós egyenlet, mint hogy van egy diffúziós egyenlet. Viszont itt turbulens eddy viszkozitiről, vagy turbulens viszkozitási, vagy turbulens hővezetési, meg koncentráció diffúziós együtthatókról beszélünk, ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen ezek értéke ugyanannyi, tehát ugyanazon az időskálán osztik el a hőmérséklet a diffúziós folyamatok során, mint a koncentráció. Tehát formálisan sűrűség diffúzióról lehet beszélni, igazából a sűrűség persze nem diffundál, de itt tulajdonképpen egy egyenletbe írható ez, tehát nem növeli az egyenletek számát az, hogy oda bekerül a sótartalom is. Az egyetlen dolog, ahol ugye lényeges a változás, azok a peremfeltételek. Hiszen a sótartalomra mondtuk, hogy ugye ez növeli a sűrűséget, viszont a sótartalom is ugye a kipárolgáson keresztül maga is a hőmérséklettől függ. Úgyhogy pont amiatt, hogy az egyenlítőn nagyobb a besugárzás, ezért aztán ugye egyrészt persze az alapvető utrechti minimál modellben van egy ilyen koszinuszos hőmérsékletfüggés az egyenlítőtől a sarokig, ugye a belső napsugárzásnak az átlagos értékének megfelelően, és ugyanez kiegészül egy sótartalmat, ugyancsak koszinuszos jellegű a sótartalmat tartalmazó összefüggéssel, tehát az egyenlítő nem csak melegebb, hanem sósabb is a víz. Viszont az alapképosztás az ténylegében ugyanannyi egy ilyen modellben. Tehát annyi változik, hogy a sűrűséget, ennek a kettőnek a kombinációját kell bedugni ide, és akkor tulajdonképpen azt fogja meghatározni a sűrűségmezőt. Viszont ez a lényegi dinamikát nem változtatja meg, tehát mint mondtam, az egyenletek alakja ugyanúgy marad. És az időskálát sem változtatja meg, tehát elsősorban az jelenik meg, ez Dijkstra-iknak, az Utrechti csoportnak 2006-os publikációjából jelent az ábra, hogy így néz ki a hőmérsékletnek a menete, és így néz ki a sótartalomnak a menete, időben kiátlagodva az egész medencére, tehát a kettő egy fázisban megy. Tehát tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy a sótartalom különbségeknek az ilyen módon vett bevezetése, az annyit csinál az egész történetben, hogy a meridionális áramlást gyengíti, hiszen csökkenti a sűrűséggradienst az egyenlítő meg a sarok között. Ilyen módon tehát a sebességet egy kicsit csökkenti, tehát emiatt az oszcilláció időskálája egy kicsit hosszabb lesz, de fázisban marad a sűrűségoszcilláció, meg a hőmérséklet oszcilláció, vagyis a sótartalom oszcilláció és a hőmérséklet oszcilláció, de tulajdonképpen egy sűrűségoszcillációról lehet beszélni, és az a térbeli mintázatban is tetten érhető egyébként, amit az igazi óceánra is kimutattak egy publikációban 2005-ben, Polyakov et al. Ők megmutatták, hogy valóban korrelálnak a sűrűség mintázatok, a sótartalom mintázatok a hőmérséklet mintázatokkal is. Ugye az előadásban nem esett szó az időhiány miatt, de természetesen ez az AMV ez nem csak a medencére kiátlagolt idősorban érhető tetten, hanem van neki egy jellemző térbeli mintázata is, amivel szintén foglalkoztunk. De ez is korrelál. Tehát lényegében nem nagyon változtatja meg a dinamikát a sótartalom hozzáadása, hanem maga is annak megfelelően fejlődik az időben. Ez az első kérdés. A második az egy technikai jellegű.
hogy itt a szimulációs medencének az aláfűtős numerikus modellben melyiket hívtam egyenlítően poláris régiónak, erre hála Istennek körül megadni a választ, tehát tulajdonképpen itt a felszíni hőmérsékletet úgy írtuk elő, a relaxációs hőmérsékletet, hogy itt egy 200 egység hosszú szimulációs medencében itt a első 20 egység volt egy konstans érdekes relaxáltatott rész, ugyanúgy egy hideg részenyeség 20 egység hosszú volt egy konstans hőmérséklet, ezt írtuk polárisnak, ezt egyenlítői régiónak, és a kettő között lineáris interpolációval csináltuk meg minden esetben a hőmérsékleti peremfeltételt. A második bíráló, ugye Kunferenc 6 kérdést tett föl. Igyekszem gyorsan elmondani a válaszokat. Ő egyébként ezeket persze nem kapta e-mailben, és elmondta. A holdvíz jelenségre kérdezett rá, azt írtam, hogy misztikus a holdvíz jelenség, illetve hát annak tünetett a 20. század elején, 19. század végén, de ez a híres Fram nevű norvég hajó, ami keresztül, azt jelenti, hogy előre keresztül mentek a Éges-tengeren, és egyébként ez egy vitorláshajó. A Fram ez egy vitorlás kutatóhajó volt, és ennek a kapitány híres Nansen figyelte meg, hogy amikor ilyen fjordokkal csipkézett régiókba ér be a hajó, akkor lassabban megy. Most nem más, mint az Ekman számformájában ismert Ekman írta arról a doktori disszertációját, hogy ennek mi a magyarázata. És a magyarázata az volt, hogy belső hullámok keltődnek, ugye, mert hogy miről van szó, a gletszerek azok olyan, ugye a fjordok környéke olyan hely, ahol a sós tengervízre szépen lassan fölfekszik a gletszerekből alá csordogáló édesvíz, tehát egy jó közelítésebb kétrétegű rendszer, és ilyenkor azt tapasztalták, hogy a hajósok, hogy lassabban megy a hajó. Miért nem lassabban a hajó? Azért, mert azt ők ugyan a felszínen nem látták, de miközben mozgott a hajó, a mozgási energiájuk tekintélyes része arra fordítódott, hogy belső hullámok keltődjenek a réteghatáron. Ez a holdvíz effektus, amit egyébként laboratóriumi kísérletekben mutatott be, és amennyire én tudom, ez volt az első leírása a belső hullámoknak úgy általában, és ezt a kísérletet persze esetenként a Kármán laboratóriumban is meg lehet csodálni, ahol nagyon mondhatunk egy legóhajót, és tökéletesen lehet látni mögötte a holdvíz effektust, és lehet mérni lassulását. Na már most a következő kérdés az volt, hogy ja igen, ez a Kanári-szigeteknél egy vulkán, vagy akárhol egy vulkán képes volna megváltoztatni az áramlási képet, és mi volna az átrendeződésnek az időskálája. Hát a Kanári-szigetek ugye, tehát a geotermikus hő szerepet elsősorban a magas szélességeken kap. Ha nem így lenne, akkor persze nagyban más lenne az áramlási kép. Gondoljunk bele, az Atlanti-óceán közepén végighúzódik a közép-atlanti hátság, ahol végig magas geotermikus hővel jellemezhető. Mégis az áramlás szempontjából, ahol egyedül ez a pici aláfűtés, még egyszer akár 3 nagyságrendel kisebb alul a víz alján, mint amire a napból jön a víz felszínen. Ez csak akkor kap lényeges szerepet, hogyha eléggé északra megyünk, tehát a Kanári-szigeteknél pont nem. De úgy általánosítva a problémát, hogyha egy ilyen vulkánkitörés például pont egy ilyen Deepwater Formation régióban történne, ahol ugye tudjuk, hogy eleve nagyobb a geotermikus hő, de mondjuk képzeljük el, hogy extremálisan még sokkal nagyobb lenne, mondjuk 2-3-szor akkora, akkor erre is vizsgáltunk kísérleteket, mondjuk nézzük a kék görbét. Ez azt jelenti, hogy ott az ajzati hotspotnak mondjuk a hőmérsékletét, hogyha növeljük, ugye először ez meg nem más, mint az északi régióban, a már említett poláris régióban kiátlagolt függőleges sebesség. Ugye fölfelé van irányítva, tehát a lesüllyedést az jelenti, hogy itt negatív értékek vannak. Azt láthatjuk, hogy minél nagyobb az aláfűtési hőmérséklet, egy ideig annál markánsabb a leáramlás, tehát annál nagyobb negatív értéke van az átlagos függőleges sebességnek, de aztán egy kritikus aláfűtés érték fölött ez a tendencia megfordul intuíciónak megfelelően, hiszen ha jobban aládurrantunk, akkor ez azt jelenti, hogy akkor a föláramlás fog kialakulni, és ez azt jelenti, hogy ez viszont ellene hat a női vízkeletkezésnek, tehát elméletileg, hogyha egy 2-3 nagyságrenddel nagyobb aláfűtést bekapcsolnánk egy vízsüllyedési régióba, akkor az történne, hogy ez gátolhatná némileg a lesüllyedést. Kérdés még ugye az volt, hogy mi ennek az időskálája. Ugye erre felső becslést lehet adni, például, hogyha azt az adott vízoszlopot tekintjük, akkor ugye egy hőmérsékleti strukturális átrendeződésről van szó. A hővezetésből lehet megbecsülni az átrendeződés időskáláját, ilyenkor
magasságának a négyzete osztva a turbulens hővezetési együttadóval, ami nagyságrendekkel nagyobb, mint a molekuláris érték, ez a eddy diffusivity, és ő neki minden cikkben más az értéke, de jellemzően 10⁻3-on, 10⁻4-en négyzetméter per szekundumnak szokták becsülni, és a tengernek a karakterisztikus vastagsága meg néhány ezer méter, és ebből az következik időskála becslésre, hogy évezredek alatt rendeződne át. Ez persze csak egy felső becslés, mert igazából nem csak a hővezetés van, sőt, ugye ott van a mélységi áramlások is, tehát azt is megnézhetjük, hogy a szállítószalagnak a körbeérés ideje, amíg tudomást szerez mondjuk a medence déli része arról, vagy a szomszéd óceáni medence, hogy itt átrendeződés történt, az mennyi idő, és ez is az évezredes nagyságrendben adódik, tehát azt mondhatjuk, hogy mindenképpen ez ilyen átrendeződés, ilyen évezredes skálájú, tehát annak a vulkánkitörésnek nagyon jó helyen kell lennie, és nagyon sokáig kell tartania ahhoz, hogy valami érezhető hatást váltson ki. Biztonsági felső becslése a 17.000 másodperces relaxációs idő modellben, mármint az aláfűtős modellben. Na, ez hasonlít arra, ugye az előbb mondtam, hogy az áramlások időskálájából is lehet adni egy becslést, ugye ezt csináljuk itt a modellnél. Ugye itt egyébként valóban a 17.000 másodperc egy biztonságos felső becslés volt, tehát ez ugye miről szól, hogy akkor bekapcsoltuk a peremfeltételeket, és ennyi idő alatt állt be kvázi stacionáriusra, amiket mértünk, hogy mindenféle módszerekkel, hogy hogyan, és azt tapasztaltuk, hogy ez egy valóban egy biztonságos becslés, ennyit kell levágni az elején. De az volt a kérdés második fele, hogy a egyenlítői sarki hőmérséklet idézőjelben, mert ugye ez egy modell, tehát hogy a két vége közti hőmérséklet különbségtől függ ez a relaxációs idő, vagy tranziens idő, és egyébként függ, és ezt jobban meg lehet becsülni úgy, ebben az esetben, nem a hővezetésből, hanem egyszerűen frontterjedésből, hogy hogyha bekapcsoljuk a feltételeket, kezdőfeltételeket, mielőtt kialakulna az egyensúlyi állapot, mi történik? A medence meleg oldalán ott fölül elindul egy meleg front a hideg oldal felé, a hideg oldalon meg elindul egy lesüllyedés, és az meg egy hideg frontot indít, ami erre nem megy. Most ezeknek a frontoknak a terjedési sebessége természetesen ismert, ami viszont a hőmérséklet különbségtől függ. Igazából ennek, tehát a közeg nyugalmi helyzetében, ami a 25 fokra volt a beállítva hőmérséklet, tehát az ő hőmérséklet különbségtől függ. De mivel, hogy mi a meleg oldal hőmérsékletét mindig konstansnak tartottuk, csak a hideg oldalát változtatjuk, ezért tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy mondjuk ennek a hidegfrontnak a terjedési sebessége az ugyanúgy ennek a hőmérséklet különbségének valamiképpen négyzetgyökével skálázik. Igen. És természetesen ez egy sebesség, de hát ismerjük a medence hosszát, úgyhogy a kettőnek pontosabbként meg tudjuk adni, hogy mi a karakterisztikus idő, és a tapasztalat az, hogy az ebből kijövő frontálterjedési időknek a 4-5-szöröse az elég volt ahhoz, hogy beálljon az egyensúly. Kvázi stacionárius állapot. Most a következő kérdés az volt, hogy mi a legidőigényesebb része ezeknek a szimulációknak. Hát igen, valóban a Successive Over Relaxation módszer, amiről most itt ilyenek nem beszéltem, de valóban az viszi el a 90%-át a futtatási időknek. 4 magos processzoron dolgoztunk, úgyhogy egyszerre 4 futtatást tudtunk 6-7 óra alatt lefuttatni, és ehhez egyébként kaptunk segítséget a biológiai fizika tanszéktől is, Tarcai Margaret formájában, aki valamennyivel jobb és még több magos gépeken futtatott nekünk, csak azért, mert megkértük. Lehet, hogy egy gyorsabban lefutott, de ez a jellemző időskál az 6-7 órányi gépidő. Igen, hogy hogyan illesztettem a dolgozatban mindenféle görbét, illetve hogy az ugye feltűnt a bírálónak, hogy nem az illesztés hibája, a különböző paraméterek hibája, mert voltak olyan paraméterek, hogy nagyobb a hibája, mint más paramétereknek, és hogy ez hogyan illesztődött. Én azt a módszert csináltam egy scriptet, tehát én azt szoktam használni, hogy van n darab adatpont, és akkor mindig azt csinálom, hogy az adott adatot végigmegyek mind az n olyan halmazon, hogy az összes n-1 többi adatpontra illesztek görbét, ebből megkapok paraméter értékeket, és akkor ezeknek ugye kapok minden paraméterre n darab értéket, és ezeknek a szúrásaként adtam meg a különböző paraméterek hibáját külön-külön. Végül mire lehet következtetni abból, hogy a 4.21 ábra az ez. Tehát, hogy a 4.21 ábra az egy 2006-os híres
Nature cikk, ami az első ilyen nagy összeolvasztása lényegében a különböző jégmintákból, meg egyéb paleoklimatológiai adatokból, meg instrumentális adatokból nyert mindenféle tulajdonképpen hőmérsékleti anomália idősoroknak. Ez az összetett spektrum, ami tulajdonképpen 10 000 éves skálákat átfog. És ugye azt állítottam, hogy ez szakaszosan hatványfüggvény jellegű, és hogy mire lehet ebből következtetni. Hát arra lehet következtetni természetesen, hogy a hatványfüggvény spektrumok hosszú távú korreláltságot implikálnak, tehát hogyha kiszámoljuk a korrelációs függvény, ami szintén hatványfüggvényen skálázik, hogy a Fourier spektrum hatványfüggvény szerint skálázik, ha kiintegráljuk az alatta levő területet, akkor azt mondjuk végtelen, ugye? Tehát itt végtelen memóriáról lehet ilyen formában beszélni, és ez abból arra következtethetünk, hogy minden esetben visszacsatolások vannak a rendszerben, és nem linearitás. De most itt az a lényeg, hogy miért szakaszosan lineáris, azért, vagy szakaszosan hatványfüggvény, azért, mert ugye a különböző szakaszokhoz eltérő jellegű fizika tartozik. Ha megnézzük az időskálákat, ez mondjuk itt az éves időskála, itt jól beazonosíthatók egyébként a napi, havi, éves csúcsok, itt a háttér fölött, és valóban láthatjuk, hogy a háttereknek különböző meredekségük van. Tehát itt elsősorban a légköri változékonyság dominálja az időskálát. Itt a légkör óceán csatolások dominálják az időskálát. Ez már a nagy óceáni szállítószalagnak a tipikus jele. Ugye mondtam, hogy az évezredes skála, tehát itt ez a hatás domináns, tehát más minden szakaszban, és akkor ha lejjebb mennénk, akkor ott jön az az időskála, ami már nem tektonikai folyamatokkal kapcsolatos, hogy néha kinyílik a Panama átjáró, és akkor megváltozik a klíma. Tehát itt az az üzenet lényegében annak, hogy a különböző szakaszok különböző skála exponenssel mennek, hogy itt eltérő fizika figyelhető meg ezeken a különböző időskálákon, eltérő jellegű folyamatok. Erre igazából ennyit tudok mondani, és ennyi kérdés volt. Köszönöm szépen. Most meg kell kérni opponenseket, hogy elfogadják el a jelölt válaszát. Hát először egy tanács kérdezem meg. Igen, és Kun Ferenc pedig írásban elfogadta már előtte, tehát az nekünk megvan. Most jön az a része a védésnek, amikor mindenki kérdést tehet fel a jelölthöz. De először is a bizottság kérdéseit fogjuk ismertetni, és utána meg még egyszer megkezdeni, hogy ki kíván kérdést föltenni. A bizottság 3 kérdést tesz föl. Az első, oda fogom adni írásban a saját kézírásban. Azért olvasom el, hogy a harmadik fejezetben a szabadon terjedő hullámra vonatkozó kontrollkísérlet esetén az elliptikus paraméter, a KISEM, értékét milyen fizikai mechanizmusok alakítják. Tehát azok a fizikai mechanizmusok, amelyek ennek az értékét befolyásolják. Második kérdés. A 3.12 ábrán a nagyobb sűrűségű folyadék felül helyezkedik el. Milyen effektusok hozza ezt? A 3.12-es ábrán. Tudom, hogy esetleg a diszertáció. Megmutassam, mint a Benne van a prezentáció. Igen, az a színes színekre voltak jelölve a sűrűségért. Addig a elnök úr kikeresi. A harmadik kérdés pedig a sűrűség változásokat a sótartalom és a hőmérséklet változás mellett a nagy mélységből adódó extrém nyomás is befolyásolja el. Tehát ez a folyadék összenyomatot az a kérdés. Nem tudja olvasni, akkor... Ezek az ábrák. Jó, Oké, az elliptikus paraméter értékét milyen fizikai mechanizmusok alakítják? Ugye, hogyha megnézzük az Elnézést még, de előtte most már megnézem akkor, hogy kinek van még kérdése. És utána, hogy hát, még valakinek van kérdése, és akkor együtt kell majd válaszolni rá. Hát akkor megkérdezem, kinek van még kérdése. Hát ha nincs, akkor most kérem. Előtte válaszolni. Az elliptikus paraméter értékét milyen fizikai mechanizmusok alakítják? Ugye az elliptikus paraméternek az értéke
Ja, most akkor mi a kontextus, elmondom röviden, hogy itt ezek sznoidális hullámok, azért kapták a neveket, hogy sznoidális, mert CN egyelő Jacobi féle elliptikus függvények szerepelnek benne, amelyek viszont az elliptikus integráltól függnek, amiknek az elliptikus paraméterét szokták K-val jelölni, és ennek a kétszeresen, azt hiszem, ha jól emlékszem, 2K az, amit mi itt ennek hívunk, és hogy mi alakítja ki. Hát ugye ezt egyértelmű, az M az tulajdonképpen kijön a diszperziós összefüggésből. Tehát tulajdonképpen, ha megnézzük, és felből nem tudom reprodukálni, de esetleg mindegy, szóval van egy diszperziós összefüggés, amiben szerepel a másodfokú elliptikus integrál, és szerepel benne az E, és szerepel benne egyébként az amplitúdó és a hullámhossz. És hogyha ezeket tudjuk, akkor ezek gyakorlatilag egyértelműen meghatározzák azt, hogy milyen elliptikus paraméterrel jellemezhető, azaz végső soron milyen alakú hullámok alakulnak ki. Ugye azt, amit mutattam, azok nagyon szép szinoidális hullámok voltak, amikben az elliptikus paraméter értéke pici, tehát azok majdnem színuszosak. Tehát M1/0 esetében az egész hullámalak átmegy a színuszos hullámalakba, ami annak felel meg egyébként, hogy az amplitúdót végtelenül kicsinek tekintjük. Tehát lineáris hullámközelítésben ez valóban átmegy abba, tehát hál' Istennek konzisztens az elmélet. És egyébként meg a diszperziós összefüggésből lehet megkapni, illetve nem lineáris hullámok révén, ugye, tehát az amplitúdó és a hullámhossz közti összefüggésből, és egyébként ebből a sebesség is automatikusan kiadódik. Tehát, hogyha az ember ezt a két dolgot beleveszi, ja, és természetesen még két rétegű folyadék esetében függ a réteg. Ja, az egy nagyon jó ábra. Bocsánat, ez hanyas ábra? Mert akkor hát, ha itt ki tudom vetíteni. Ez 3.17. Tehát, hogy a 3.17-es ábrán lehet látni extrémebb eseteket, azt talán megér egy... Jó, mindegy most. Szóval a lényeg az, hogy amikor, hogyha egyhez tartunk ezzel a paraméterrel, ezzel a LEM paraméterrel, az gyakorlatilag már annak felel meg, az már a szoliton esetnek felel meg. Ugye a hullámalak... Tehát, hogyha mondjuk deformálom az X-et a mindig aktuális hullámhosszal, és a kitérést a mindig aktuális kitéréssel, akkor egy ilyen, ugye, gyakorlatilag, azért szeretném valahol ide teszem be, hogy gyakorlatilag koszinuszos hullám alakon elmegelő nulla, és minél inkább közeledik egyhez, inkább ilyen alakú lesz. Ezek a tipikus szinoidális hullámok, vízfelszínen lehet ilyeneket megfigyelni, és M1/1 egy esetében ez ugye elszáll, tehát akkor az annak felel meg, hogy gyakorlatilag végtelen a távolság a két hullámbukli között, ugye, leskálázás miatt, tehát akkor itt kettővel az örököltiszerűséget látunk, és az annak felel meg, hogy szoliton megoldásokat kapunk, és mindezeket, hogy melyik megoldás alakul ki, egyértelműen meghatározza a gerjesztésnek a hullámhossza és a gerjesztési amplitúdó. A nem tudom, hogy egy számú képlet lesz írva, valamint ugyan négyzetgyűkös összefüggés, és szerepel benne valamelyik elliptikus integrál szerintem a másodfajú. Hogyha nem tudom, ezt kielégítő választ-e. Akkor most már nyelv, jó. A következő, hogy 2.12 ábrán a nagyobb sokúségű folyadék felül helyezkedik. Tehát az az, amit az előbb láttunk. Ez igen. De az nem. Ez meglepő. Akkor ott valami el van rontva valószínűleg. Ja, de azt mondtuk, hogy ez szerepel a prezentációban. Igen. Jó, akkor most már csak a egeret. A harmadikon körül. Igen. Hát akkor ez tényleg elírás. Ott is így van, ezt megnéztük. Ja, világos, mert a dolgozatban van a kép, csak hogy ott el van írva. Bocsánat. De egyébként a valóságban természetesen nem szerepelt ilyen. Itt van. Fordítva van a skála, ez teljesen hihetetlen, ezt nem vettük észre. Ez így ment be. Igen, csak ez így jelent meg a Physics of Fluids-ban, teljesen egyértelmű.
egyértelmű, hogy ez rossz. Igen. Köszönöm szépen, hát most már, igen, most már egy kicsit késő, de valóban. Tehát igazából fordítva. Tehát ez némileg megoldja a problémát. Okay, a következő sűrűségváltozás, a sótartalom és a hőmérséklet változás mellett a nagy mélységből adódó extrém nyomás is befolyásolja-e? Hát természetesen igen, ezért szoktak például potenciális hőmérsékletet használni az óceán modellekben. Tehát a kérdés az itt nyilván az óceánra vonatkozik. Ugye? Tehát, mert a mi laboratóriumos skáláikus érleteinkben ott nem befolyásolja, illetve az utrechti minimálmodellben sem befolyásolja, és valójában természetesen az állapotegyenletet befolyásolja a nyomás, de az az általános tapasztalat, hogy ugyanazok az áramlási módusok, ha úgy tetszik, tehát a szállítószalagnak a különböző állapotai, amit kvalitatíve meg lehet kapni ilyen minimálmodellekből, azt megfelelő koordinátor transformációval átskálázva, módosítva, de lényegében ugyanazokat a dinamikai állapotokat kapjuk meg akkor is, hogyha hozzávesszük ezt a nyomásnak a módosító hatását. És természetesen ezért nagyon, mint hogy befolyásolja, ezért nagyon érdekes kérdés természetesen az, hogy igazi klímamodellekbe is leteszteljék ezt az aláfűtést. Tehát ez elvileg folyamatban van, mert kaptunk egy holland csoporttól egy ígéretet, hogy ők ezt az aláfűtést beteszik az ő nem kétdimenziós és nem laborskálás, hanem igazi óceánmodelljükbe. De ez egy rendszerint az szokott kiderülni, hogy ez egy pici effektus. Tehát jó közelítéssel a víznek természetesen itt ami elsődleges fontosságú az, hogy a víz az összenyomhatatlan és az ott is teljesül. Valójában ami lényeges az az, hogy ott például a hővezetési együtthatóknak és a hőmérsékletnek az eloszlásában játszik a nyomás fontos szerepet, de ennek a vizsgálatára nekünk nem voltak megfelelő numerikus eszközeink, tehát nem volt egy ilyen óceánmodellünk, de elméletileg ugye Heimle Extra és Utrechti csoportja, amikor ide jött hozzánk látogatni, akkor ő nagyon fellelkesült az alefűtés iránt, és azt mondta, hogy ezt beteszi egy olyan modellbe is, de azóta nem hallottunk tőle erről, tehát vagy talált valami nagy felfedezést, és megtartja magának, vagy nem talált semmit, és azért nem mondja el. Hát akkor köszönjük szépen, ez még ezt megtehetően van valami megjegyzése vagy kérdése. Ha nincs, akkor ezzel bezárom az ülést. Tessék. Témavezető, tessék. Csak azt szeretném, a Tamásnak a logóját azt be lehet kapcsolni, lehet, hogy még ott van. Én nem tudom. Én nem tudom. Jó fölülben. De hogy őt kapcsoljam ki a Skype-ról? Dehogy is. Vagy a logóját, a logót, és ha ezt becsukom, akkor azt nem. A képét, vagy a videó. Ja, hogy bekapcsolni, tehát hogy lássuk a képét. Ja. Hát jelenleg így néz ki. Itt van. Ő most nem látom. Nem kell. Csak az a lényeg, hogy megegyeztünk pénteken, hogy nagyon köszönjük a elismerő szavakat, amivel zártad a dolgokat, viszont ezt überelni is szeretnénk azzal, hogy nagyon régen volt, és ez mind a kettőnk véleménye, nagyon régen volt ilyen tehetséges, munkabíró, motivált munkatársunk a laborban. Mi csak azt sem mondom, hogy diákunk vagy hallgatónk, vagy ilyesmi, mert én tényleg abszolút kijelentett magad munkatársnak. Az a rövid felsorolás, ami volt a életrajzban, hogy te hány diplomamunkában meg abban vettél részt témavezetőként, az elfedi azt a dolgot, hogy ez alatt a 4 év alatt tulajdonképpen ezt tényleg őszintén tudom mondani, legalább 2-3 PhD-nyi munkát megcsinált a Miklós. Mindenkinek rendkívül önzetlenül segített, a műegyetemi barátoktól kezdve jó, az viszonylag természetes, hogy a párjának ugye számolt. meg modellezik, meg minden hasonló, de diákoknak
olyasmikből, ami vagy lett valami, vagy nem lett valami, de valami elképesztő. Tehát ő volt a labornak a motorja. Nagyon sajnáljuk, hogy átmenetileg, a reményeink szerint átmenetileg mi van tőle, sok sikert kívánunk Corvusba a folytatáshoz, és hogyha fölmerül a dolog, akkor ebbe egyeztünk meg a Tamással, hogy ezt kettőnk nevében szeretnénk mondani, hogy visszavárunk, és mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy megszervezzük, hogy ezt itt folytatni tudja. Szép munka volt. Köszönöm szépen. Szépen, most ezzel tényleg bezárom most a vitát, és zárt ülést rendelek el. Az megkérem a tisztelt közönséget, hogy fáradjon ki, és mi megbeszéljük ezzel.